Pásztor Tibor vagyok, a Szlovák Ipari Testületek Szövetségét képviselem itt ezen a magyarországi konferencián. A duális oktatás nagyon fontos, szerintem az iskolaoktatási rendszerben, és természetesen jó hely ez tudni, hogy működik ez a visegrádi négyes államok között, milyen a tapasztalat ennek a duális oktatás beindításával Magyarországon, Csehországban, Lengyelországban. Miben tudunk együttműködni, hogyha négy állam mondjuk valamilyen kijelentéssel, valamilyen céllal össze tud fogni, akkor talán nagyobb a szó, nagyobb a hely nyomni az államot, nyomni a kormányt, hogy esetleg tudjon javítani a helyzetben. Azt hiszem, a probléma ebben nem is az, hogy ilyen nagyvállalatok tudják-e, vagy hogyan tudják elindítani a duális képzést, hanem inkább itt probléma van a kisvállalatokkal, és érzésünk szerint minden a járműipari dolgozók körül forog, és esetleg a számítógépipari dolgozók körül, de valahogy elfeledkezik az állam, elfeledkezik a kormány a kisiparosok problémáival foglalkozni. Másik dolog az, hogy ebben a duális oktatásban részt kell, hogy vegyenek a szakszervezetek, ilyen szervezetek is, mint amilyet mi képviselünk, és természetesen, hogyha az állam kéri, hogy részt vegyünk ebben a duális oktatásban, mint oktatási anyagok elkészítésében, mint vizsgákon való részvételben, akkor természetesen valamilyen támogatást is kérnénk az államtól, mert sajnos a helyzet most olyan, hogy a feléléshez, a megélhetéshez nagyon kevés a pénz, és természetesen pénz nélkül mi se tudunk alkotni.